Radha-szvami mindenkinek. A 66-os bhajan következik. Radha-szvami. Megtaláltam a szépséges szeretet uralkodót, Kirpát. Rajtad kívül nincs más támaszom. Uram, miközben rád emlékezem, szenvedek az elválasztottság miatt. Kerestelek téged, ezért mindenhova elmentem. Megfürödtem az összes zarándok helyen, és elvégeztem az önmegtagadásokat, önmegtartóztatásokat. Hordtam a színes ruhákat, de nem találtam a szeretettet. Átkutattam az egész világot, de nem lehettem támaszra. Miközben téged kerestelek, minden ajtót átvizsgáltam. Ajaiba te dicséretedet énekli, és az igaz námon meditál. Támaszt keres nálad, és elhagyta az egész világot. Megtaláltam a szépséges, szeretet uralkodott Kirpát. Rajtad kívül nincs más támaszom. Sunasha Kiripal Pyar Labeya Menu tere bina koi na sahara labeya Menu tere bina koi na sahara labeya Sunasha Kiripal Pyar Labeya Menu tere bina koi na sahara lambeya menu tere bina koi na sahara lambeya iriyad vich sayara hai jal de judaya iriyad vich sayara hai jal de judaya teri bal vich koi na kinara Chadeyam menu tere bina koi na sahara lambeya menu tere bina koi na sahara lambeya sonasha kiripal pyara labeya menu tere bina koi na sahara lambeya Menu tere bina koi na sahara lambeya Sare tirte naye ore dunna vita paye Sare tirte naye ore dunna vita paye Chola bhagave paye na piyara labeya Menu tere bina koi na sahara lambeya menu tere bina koi na sahara lambeya jagadundaleya sara mile koi na sahara jagadundaleya sara mile koi na sahara teri bal vich koi na davara Chadeyam menu tere bina koi na sahara lambeya menu tere bina koi na sahara lambeya sonasham kiripal piyar labeya menu tere bina koi na sahara lambeya menu tere bina koi na sahara lambeya ajaib jas tera gaye sach naam diyaye ajaib jas tera gaye sach naam diyaye tera takiya sara jag sara chadeya menu tere bina koi na
सहारा लंबेया मैनू तेरे बिना कोई ना सहारा लंबेया सोना श्याम कृपाल प्यार लबेया मैनू तेरे बिना कोई ना सहारा लंबेया मैनू तेरे बिना कोई ना सहारा लंबेया. Swami. Folytatjuk Baba Szamanatnak a szatszángjait, miben ugye Swamiji Maharajnak a himnuszait kommentálja. És pedig a 8. szatszángot hagytuk félbe. Ahogy szoktam, egy kicsit visszaolvasok. Igen. Tehát Baba Szamanatji szatszángjai, Swamiji Maharajnak a himnuszait kommentálva, a 8. szatszángnak a folytatása, vers. A guru formája a kontempláció alapja. A guru lótuszlábai minden imádat lényege. A guru szavai minden mantra gyökere. A guru kegyelme a felszabadulás forrása. Kommentár. Ha a szívünkbe tartjuk a guru szavait, akkor a szádánál gyümölcsöt fog hozni. Amikor folytatjuk a gyakorlatokat, apránként eloszlik a sötétség és a tudatlanság, és az igaznám ragyogása elárasztja a lelkünket. Az elme minden gondolata számüzetik, és a lélek megváltást talál. Ez az igazság jelentése. Ez a szadana jelentése. Minden más szadana, ami ebben a világban létezik, az értelem a tudatnak találmánya, nem az igazság tényleges belső tapasztalatából származik. Ezért tanítják nekünk a guruk a legmagasabb módszert. Meg kell értenünk az ő szavainak igazságát, és arra kell törekednünk, hogy az ő utasításai szerint cselekedjünk. Ez a szatszáng valódi értelme. A szatszáng nem csak néhány történet meghallgatása. Belső lényünk nem fog megvilágosodni pusztán azáltal, hogy múltbéli mahatmák történeteit hallgatjuk. Amikor a lélek tudatos ereje szétterjed ebben a tudattalan anyagi testben, a lélek maga is átveszi a tudattalan minőséget. Tehát amikor a lélek tudatos ereje szétterjed ebben a tudattalan anyagi testben, a lélek maga is átveszi a tudatlan minőségét. Ebben a tudatlan állapotban a lelket, az elme és mája csapdába ejti. Ebből a rabságból nem tud kiszabadulni pusztán szavakkal. Ezért éjjel-nappal az igazság társaságában kell maradni. A szatszáng azt jelenti, hogy a lélek tudatos erejének kapcsolatban kell maradnia az igazság erejével. Vers. Ha csak egy pillanatra is elfelejtetnélek, ó Uram, olyan lenne, mintha 50 évnyi lenne számomra. Kommentár folytatása. Ha csak egy pillanatra is hagynánk, hogy a nám emléke kicsusszon a szívünkből, olyan lenne, mintha 50 év telt volna el. A szatszáng tehát azt jelenti, hogy kapcsolatban maradunk az igaz námmal. El kell merítenünk lelkünket az igazság társaságába. Himnusz. Megkaptátok az örök námot, koncentráld a szuratodat, és ragad meg a belső hang. A nám a változatlan állandóság, soha nem bomlik le. Naponta meditáljatok a nám, és gondolataitokat kössétek össze ezzel a halhatatlan. Kommentár folytatása. Nagyon nehéz a nám beavatását megszerezni. Ha már megkaptátok a námnak ezt a kegyelmét,
meg fogjátok tapasztalni, hogy a meditáció mindennapi gyakorlása hát nem könnyű. Ez egy nehéz feladat. Tucídides mondja, vers, nehéz elmagyarázni, nehéz megérteni, nehéz megkülönböztetéssel gyakorolni. Kommentárfotatás. Először is a nám természetét nagyon nehéz megmagyarázni, mert a nám erő, nirákár, nincs formája. Tehát először is a nám természetét nagyon nehéz megmagyarázni, mert a nám erő, a nám erejének nincs formája. A nám nem olyan, mint bármi ebben a világban. Ezért nem lehet példákon és összehasonlításokon keresztül megérteni. Egyedül áll, mindentől elkülön. A nám, az ige intellektusunk felfogó képességén túl van, és a szívünk tudatlan. Mégis a gurunak el kell valahogy magyaráznia nekünk valamilyen módon, ami belülről inspirál minket. Megközelíthetővé kell tennie számunkra azt, ami megközelíthetetlen. Úgy kell bemutatnia a megismerhetetlent, hogy megvilágosítsa az értelmünket, és szeretetet ébresszen a szívben. Ezért mondják, hogy a námot nagyon nehéz elmagyarázni. Valaki előadást tarthat a múlt szentjeinek életéről és tanításairól. Beszédüket valamilyen szentírásból veszik. Ez a szent ezt és ezt mondta, sok léleknek nagy hasznára váltak a tanításai, és messzire utazott a szeretteiket. De ez mind csak hallomás. A beszélő személynek nincs bizonyítéka vagy tapasztalata az általa elmondott eseményekről. Ez nem más, mint üres beszéd. Csak akkor érinthetik meg a lelket a szavai, ha a beszélő személynek valódi belső tapasztalata van. Így láthatjuk, milyen nehéz megmagyarázni a nám természetét. Még ha valaki el is tudja magyarázni, akkor is nehéz a megértése. Értelmünk öntudatlan. És csak a saját szintjéről képes megérteni. Tehát értelmünk öntudatlan, és csak a saját szintjéről képes megérteni. Nem áll készen arra, hogy meghallja az igazságot. Csak ha nyitott szívvel és elmével hallgatjuk a szavakat a satszangban, akkor érthetjük meg, és csak akkor érthetjük meg, amit mondanak. Amikor valaki az igazságról beszél, nekünk is ugyanabban a szellemben kell hallanunk ezeket a szavakat. Csak akkor tudnak azok a szavak gyökeret verni benne. Csak akkor tudjuk értékelni a satszangnak a valódi jelentőségét. Láthatjuk tehát, hogy nagyon nehéz elmagyarázni és nehéz megérteni. De ha egyszer valaki elmagyarázta nekünk az igazságot, és mi elfogadtuk ezt, az igazságot a szívünkbe, akkor is megkülönböztetéssel kell végeznünk a meditációs gyakorlatot. Tehát megkülönböztetéssel kell végeznünk a meditációs gyakorlatot. Ennek a gyakorlatnak szentelve magunkat, tanúságot kell tennünk az igazságról önmagunkban, ami a legnehezebb mindközül. Tehát ennek a gyakorlatnak szentelve magunkat, tanúságot kell tennünk az igazságról önmagunkban, ami a legnehezebb mindközül. A kedvesek hallgatják a satszangot. De miután a satszang véget ér, csak néhány ritka ember emlékszik arra, amit a guru mondott. Mindenki más leporolja a guru szavait, még mielőtt elhagyna a satszang helyszínt. Mája ismét az illúzió fájtlát teríti a szívükre, és a feledékenységnek ebben az állapotában térnek vissza ott. Amikor a satszangban ülnek, azt mondják, idézet, ez a satszang nagyon jó. Idézet vége. Barátom, a nagyon jó satszang az, amit hazaviszünk magunkkal. Ha elvetjük a satszang tanításait, és üres kézzel távozunk, akkor mi az érték abban? Amikor bemegyünk egy boltba, láthatunk valami nagyon hasznos tárgyat.
De csak akkor lesz hasznunk belőle, ha megvesszük azt a tárgyat, és használatba kezdjük venni. Ha ott hagyjuk a boltban, hát hogyan tudna az a számunkra válni, az hasznunkra válni? Nehéz tehát elmagyarázni az igazságot, és nehéz megérteni. De ha egyszer megértetted, akkor ezt az igazságot a gyakorlatba is át kell ültetned. Csak akkor érhetsz el sikert. Akkor a Szádguru átítatja a lelkedet a nám, az Úr soha el nem múló nevének halhatatlan erejével. De ha egyszer megértetted akkor ezt az igazságot, a gyakorlatba is át kell ültetned, és csak akkor érhetsz el sikert. Akkor a Szádguru átítatja a lelkedet a nám, az Úr soha nem múló nevének halhatatlan erejével. Amikor megkapod a Guru kegyelmének ezt az áldását, horgonyozd le figyelmedet, szurátodat magadban, és ragadd meg a fentről lezúduló isteni hangot. Himnusz. A Guru felemeli a lelkedet a belső birodalmakban. Készülj fel most, hogy vele menj. Kommentár folytatása. Ha felemelkedsz arra a szintre, ahol a Szádguru tartózkodik, ő egyesít téged önmagával. A Guru a sáb, és a szurát a tanítvány. Amikor a tudatos figyelmed a két szem közötti pontra rögzül, átmész az asztrálsíkra. Ott a Guru már vár rád, hogy üdvözöljön és egyesítse lelkedet a sábdával, ami az ő igaz formája. Amint egyesülsz a sábdal, akkor minden durva, tudatlan, tudattalan, ami a bensődben lappangott, elűzeti. Himnusz. Figyelmed szétterül az egész anyagi világban. A Guru kijavítja ezt a hiányosságot. Kommentár. Most azt mondja, idézet, annyira ragaszkodsz a világi tárgyakhoz, hogy a világ képmása lettél. Idézet vége. Ha egy öreg seprű ül a házad előtt, és valaki megpróbálja elvenni, azt mondod, idézet, várjatok csak, az a seprű, az enyém. Idézet vége. Csak nézzétek meg, mennyire csapdába estetek. Testetek minden sejtjen, minden erre a világhoz kötődik. A Szádgurunak fel kell szabadítani a lelkedet. De az már elválaszthatatlanul kötődik a durva anyagi tárgyakhoz. Végül is ez csak egy régi seprű. Annak érdekében, hogy szeretetünket elterelje ezekről az anyagi tárgyakról, a Guru nagyon sok eszközt használ. Lehet, hogy megpróbáltatásokat kell elszenvedni. Lehet, hogy világi problémákkal kell foglalkozni. Lehet, hogy el kell viselnünk a szégyent. Elveszíthetjük a vagyonunkat, vagy meg annyi más nélkülözést tapasztalhatunk. De ha mi az igaz Guru igazi szerettettjei vagyunk, akkor hasznot húzunk ezekből a megpróbáltatásokból. Úgy fogjuk felfogni, mint a Guru kegyelmét. El fogunk fordulni a világtól, és magunkban fogjuk keresni a valóságot. Amikor a lélek belül a Guruhoz kötődik, akkor nem számít, milyen nehézségek támadnak minket ebben a külső világban, nyugodtak maradunk. A mindenható Úr Pepárvá a gondtalan. Őt soha nem zavarja semmi. Ő mindentől elkülönül, és gondtalan marad. Most, ha magadban nézel a saját szívedbe, látni fogod, hogy hol állsz. A szívedet annyira lekötik világ gondjai, hogy nehéz megszabadulnod tőlük. A mosóembernek azonban az a feladata, hogy megtisztítsa a ruhákat. Először is szappant használ, hogy eltávolítsa az összes szennyeződést. Ha a ruhák így megtisztulnak, szép és jó, de ha azok a ruhák még a szappan alkalmazása után is piszkosak, hát akkor beledobja őket az üstbe, és valami erős mosószerrel vagy fehérítővel felforralja.
Végül pedig addig veri a ruhákat a köveken, amíg természetes ragyogásukat vissza nem kapja. Ugyanígy a Sadhguru olyan, mint egy mosógép, és az elme olyan, mint a piszkos ruhák. Minden szükséges eszköz felhasznál, hogy megtisztítsa és makulátlanul fehéré tegye azokat a piszkos ruhákat. Himnusz. Elfogja Kált, és véget vet neki. Aztán megszabadít a gőgtől és az önteltségtől. Kommentár folytatása. De a Sadhguru nem áll meg itt. Elválasztja a lelket Kál hatalmától, és egyesíti a mindenható Urat. A lelket az Úr képmásává alakítja át. Sokan azt gondolják, hogy a Kál szó a halálra utal. Amikor valaki meghal, azt mondják, belépett Kál birodalmába. Eljött az ő ideje, és most már annak a birodalomnak a lakója. Idézet vége. A haldoklást úgy hívják, hogy belépni Kál birodalmába. Ezt egyfajta győzelemnek tekintik. De az igazi Kál minden nap velünk van. Egész létezésünk Kál birodalmában telik. Kál kormányozza a nappalt és az éjszakát, és az idő két felosztásán belül a három tudatállapotnak. Ugye az ébrenlét, a Jagrata, az álom, a Svapna, és a mély alvás, a Sushupti, vagy ezeknek vagyunk alátéve. 12 órán át ébren vagyunk, és 12 óra alatt minden adok-kapok, minden evés-ivás, minden világi ügyünkkel foglalkozunk. Ebben az éber állapotban reggeltől estig folytatjuk, és nincs számonkérés alattomos ügyleteinkről, nincs számonkérés hamis tetteinkről. A világ legtöbb embere belekerül ebbe a bűnös létbe, és összetéveszti a valótlanságot az igazsággal. Nem vesszük észre, hogy egyszerűen hazugságban veszünk részt, hogy bűnöket követünk el. Arra összpontosítunk, hogy minden eszközzel több pénzt gyűjtsünk. Mind a 12 ébren töltött órán át elveszünk a hamisságnak ebben a viharában. Aztán éjszaka, amikor álomban fekszünk, a számlakönyvek számadatai kavarognak a fejünkben, mert egész nap ezzel foglalkoztunk. De ebben a bágyat állapotban minden összezavarodik, így amikor a lélek álomba merül, akkor a nap összes tevékenysége kuszára újra felbukkan, tehát össze-vissza kuszasága újra felbukkan. Később pedig, amikor a lélek mély, nehéz álomba merül, azt sem tudjuk, hogy kik vagyunk és hol vagyunk. Egyáltalán nem emlékszünk a világra. Lelkünk mély sötétségbe süllyed. Így módon Kál minden lélek fölé három tudatállapot fájtlát vetette rá. Amikor azonban túllépünk három állapoton, a tiszta tudatosság felébredt állapotába lépünk. Ott a külső nap és hold nem mér hatással ránk. Nincs nappal és nincs éjszaka. Amikor magának a léleknek a ragyogása felragyog, ezt Csitán Avastának, a tudat feletti állapotnak nevezik. Ezért mondja nekünk, hogy amikor átlépünk a három alacsonyabb tudatállapoton, és a magasabb tudatállapotba emelkedünk, akkor ezek a kálfájtlak eltűnnek a lelkünkről. Ahogy a lélek egyre magasabbra és magasabbra emelkedik, az én és az enyém gőgje eltűnik. Az enyém és a tiéd közötti súrlódás elhalványul. Itt Swamiji Maharaj biztosít minket, idézet, megszabadít az arroganciától és a beképzeltségtől, idézet végén. Amikor ő leválasztja a lelket a három alacsonyabb tudatállapotról, és egyesíti az igaz tudatossággal, akkor nem marad hely az én és az enyém számára. Ez az igazi győzelem Kál felett. Himnusz. Rögzítsétek tudatosságotokat szilárdan magatokban,
akkor megszabadulsz a 84 keréktől. Kommentál. Swamiji leírta, hogyan segíti és támogatja a Sadhguru a Jívát. Most elmagyarázza a tanítvány kötelesség. Idézet. Gondolataidat szilárdan rögzítsd a Satnámra, amelyet a Sadhguru adott neked. Soha ne hagyd, hogy gondolataid elkalandozzanak az Úr igaz námjától. Idézet vég. Két erő dolgozik, a feledékenység és az éberség. Az ébrenlét nem az alvás állapotából való felébredést jelenti. Az ébrenlét valódi jelentése, hogy soha ne engedd, hogy a szíved elfelejtse az Úr námját, még a másodperc töredékére sem. Himnusz. Forgasd az elme rózsafűzérét az Úr szimrányát ismételgetve, vedd a kezedbe a guru kulcsát. Kommentál. Itt egy további utasítást ad a tanítványnak. Forgasd az elme rózsafűzérét. A rózsafűzér, amire ő utal, nem zsinórból és gyöngyökből áll. Jelenleg az elméd erősen megragadt a világban. Ezért meg kell fordítanod az elmédet, és befelé kell rögzítened. Amikor az elme abba hagyja a kinti ide-oda száguldózást, amikor már nem telik meg túlcsordulási világi gondolatokkal, amikor elcsendesedik végre, és a námhoz kapcsolódik, ez az, amit a rózsafűzér forgatását jelent. Amint az elme befelé fordul, akkor válik a szimránod igazzá. De amikor az elme még mindig kívül bolyong, akkor kinek a szimrányával foglalkozunk? Félszívvel ismételgetjük a szimránt, mint egy rítust és szertartást. De a szimrán csak akkor válik igazán hasznossá, ha az elme belül marad. Amikor a szimrán az elmével történik, akkor a bennünk kavargó világ szimránya megszűnik. Tehát amikor a szimrán az elmével, a tudattal történik, akkor a bennünk kavargó világszínnak a szimránya megszűnik. Ezért mondja Swamiji, hogy forgassuk az elme rózsafűzérét. Azt mondja, hogy amikor az emlékezésünk szétszórt és vágyakozó, akkor az erőfeszítésünk nem fog gyümölcsöt hozni. Amikor az általa tanított módszert követjük, akkor erőfeszítéseink felkavarják az isteni kegyelmet. Akkor erőfeszítéseink felkavarják az isteni kegyelmet. Mit mond nekünk? Először az elmét teljesen vonjuk be a szimránba, akkor a figyelmünk belül marad, és az elme minden szennyeződése lemosódik. Himnusz. Hangolódjatok a határtalan sadra, szúrdád a felhőket a Trikuti égboltján. Kommentál. Amikor a határtalan Shabdum megnyilvánul, a belső hang, koncentrált figyelmedet erre a dumra olyan mértékben, hogy a dum formájává válj. Tegyétek félre az elme minden zavaró tényező. Idézet. Most a hangot hallgatom. Most ezt vagy azt látom. Idézet vége. A belső hangot teljes elmerüléssel hallgatva válj magának a hangnak formájává. Akkor mi fog történni? Lelked tudatos ereje felemelkedik belülről, és belső égboltot átlépve egyre távolabb és tovább halad, míg végül beleolvad az igazságba, és az igazság formájává vág. Himnusz. Engedd el a vágyakozás nyilát, hallgasd a mély, dübörgő hangot belül. Emelkedj fel Manszarovár medencéhez. Kommentál. A viraha vagy vágyakozás azt jelenti, hogy nem akarsz elszakadni attól, akit szeretsz. A szeretett személy
gondolatán kívül semmilyen más gondolatot nem engedsz be a szívedbe. Amikor éjjel-nappal elmerülsz a szeretetre való emlékezésben, ezt nevezik viraha, vagy vágyakozásnak. Ha mély belső vágyakozással ragaszkodsz a námhoz, akkor ez a nám, ez a hang elvisz téged Daswandwar vidékére és Mansarovar medencéjébe. Himnusz. Legyetek megalapozottak a Sunna csúcsán, és a Dunra hallgatva haladjatok tovább Sachkhandba, az igazság birodalmába. Mansarovar medencéjén túlra emelkedve érjétek el a Sun csúcsát, és ott telepedjetek le. Ezután haladj tovább Satlok felé, ahonnan az ősi hang kiárad. Összeolvadva ezzel a hanggal kövessétek vissza a forráshoz, Satlok, Sachkhandba. Hajózz tovább Alak és Agam régióin keresztül, és térj nyugovóra igazi örök otthonodban, Raddaswami Támba. Kommentár. Satlokon túl átléped Alak és Agam régióin. Végül belépsz Raddaswami Támba, amelyet Anaminak, zárójelben névtelen, vagy Akannak, kimondatlannak is neveznek, mert a nám vagy név mögött fekszik. Tehát a nám és a név mögött fekszik. Most a lélek örökre megszabadul a halandó világtól és Kál zsarnokságától. Végre megpihen a saját igaz otthonában, a forrásban, ahonnan jött. Himnusz. Végezzük ezt az ártit minden nap rendszeresen, és így módon a guru eláraszt kegyelmével és irgalmával. Kommentár. Most azt mondja nekünk, hogy végezzük el az áratot, vagy az ártit, ezt az áhítatot, ugye. Az á szó azt jelenti, hogy jöjjön, a rát pedig azt jelenti, hogy ismételjen. Amikor tehát az igazi ártit végezzük, el kell jönnünk a világtól, és el kell ismételgetnünk az igaz úr nevét belülről. Ez az árti valódi jelentése. Hazur Raddaswamiji tehát azt mondja nekünk, idézet, végezzük az ártit minden nap rendszeresen, és akkor a Szadguru kegyelme által el fogjátok érni az üdvösséget. Szvámi, tért véget ez a szép szecem. Még van időnk, de belefogunk a 9-esbe is. Baba Somanaji Maharaj, 9. szatszánk, Swamiji Maharaj himnusz alapján. Himnusz. Most elérkezett Agan, az év 6. hónapja. A bűn elpusztult, és a szenny megtisztult. Kommentár. Ez Sadguru Hazur Raddaswamiji Báni. Minden szent és Mahatma írásaiban vagy himnuszaiban a Baramasszát, a 12 hónap költői ciklusát az emberi születés szempontjából írják le. Egy nagy lelkek némelyike mind a 12 hónapot egyetlen himnuszban foglalja össze. Más szentek külön himnuszokat komponálnak, mint a 12 hónap leírását. Swamiji minden hónapra külön himnusz komponált, és az Agahan hónapot, november-december, zárójelbe, tehát ez a november-decemberi időszak, leírva az év 6. hónapjaként említi. Miért nevezi a 6. hónapnak? Az új év India különböző részein különböző időpontokban kezdődik. Maharashtrában az új év Csaitrában, március-áprilisában kezdődik. Rajasztánban a Marvarik új évét
Kartikban, október-novemberben ünneplik. Az angol naptár szerint a január az év első hónapja. Swamiji azonban a Agrában, Brajban, Mathurában és Vrindavanban használt időszámítás szerint ír, ahol az év Ashar hónapban kezdődik, tehát június-július zárójelben. Ezen időszámítás szerint Agahan az év 6. hónapjának számít. Maharashtrában az Agant Margarishvara néven emlegetik. Agahanról szólva Swamiji elmondja, hogy az Ag jelentése bűn. Agahan hónapjában el kell távolítanunk a bűnünket a lelkünkből. Belsőleg tisztává válva fel kell emelkednünk abba a birodalomba, ahol a lélek eléri az üdvösséget. Himnusz. Az elme megtisztult, és a figyelem lecsendesedett, a vágy és a harag eltávozott, és az érzékeknek nincs jelentőség. Az elme tisztaságát leírva, kommentár, az elme tisztaságát leírva Swamiji azt mondja, hogy az elme most már megszabadult az alantas hajlamoktól, csak az elme szennyezettsége miatt ingadozik a figyelem. Amint a tisztaság megnyilvánul az elmében, a figyelem a szemek közötti csendes ponton rögzül. A vágy, a harag, az érzékekre való engedékenység és a többi rossz cselekedet magától el. Honnan meríti erejét és hatalmát a vágy és a harag? Az elme tisztátalanságában. Amint az elme megtisztul, a vágy, a harag és az összes többi szenvedély elveszíti erejét, és természetes módon lehűl. Rendeszvámi. Innen fogjuk folytatni, mert közben lejárt ez a planáton, hogy 20 percet tudjunk meditálni. Úgyhogy aki tud, maradjon meditálni, és egészkor egy bhajannal jelenünk ezekre. Rendeszvámi. 144. Utjag musafir borbai abarene kajo suvatai. Utjag musafir borbai abarene kajo suvatai. जो जागत है सो पावत है, जो सोवत है सो कोवत है, जो जागत है सो पावत है, जो सोवत है सो कोवत है. उत जाग मुसाफिर बोर भाई अबरेन का जो सोवत है. Ut jag musafir bor bai abrene kaha jo suvatai. Ut ninda se yakiyan kola jara, ut ninda se yakiyan kola jara, ore apne guru se dhyan laga. और अपने गुरु से ध्यान लगम. ये प्रीत करन की रीत नहीं, ये प्रीत करन की रीत नहीं. प्रभु जागत है तू सोवत है, गुरु जागत है तू सोवत है. युत जाग मुसाफिर बोर भाई अबरेने का जो सोवत है. युत जाग मुसाफिर बोर भाई अबरेने का जो सोवत है. जो कल करना सो आज कर ले, जो कल करना सो आज कर ले, जो आज करना सो अब कर ले.
जो अज करना सो अम्ब कर ले, जब चिड़ियों ने चुन के तलिया, जब चिड़ियों ने चुन के तलिया, फिर पछताए क्या होवत है, फिर पछताए क्या होवत है। युत जाग मुसाफिर बोर भाई, खबरे ने कहा जो सोवत है। युत जाग मुसाफिर बोर भाई, खबरे ने कहा जो सोवत है। नंद भुगत करनी अपनी, नदनंद भुगत करनी अपनी, आई पापी पापे में चैन का, आई पापी पापे में चैन काम। जब पप की गतरी शीश धरी, जब पप की गतरी शीश धरी, फिर शीश पकड़ क्यों रोवत है, फिर शीश पकड़ क्यों रोवत है। युत जाग मुसाफिर बोर भाई, अब रे ने कहा जो सोवत है। युत जाग मुसाफिर बोर भाई, अब रे ने कहा जो सोवत है. 10. Ó, utazó, kelj fel, hajnalodik, nem helyes, hogy még mindig alszol. Aki felébredt talál, aki alszik, veszi. Kelj fel, nyisd ki a szemed a szunnyadásból, és meditálj a mestereden. A szeretet módja nem ez, az Úr ébren van, te pedig alszol. Amit holnap akarsz megtenni, tedd meg ma. Amit ma akarsz megtenni, tedd meg most. A verebek felcsipegették a magokat a meződ, már túl késő bánkod. Ó, te bolond, cselekedeteit következményeitől szenvedsz. Ó, bűnös, hogy lehetne békességed a bűnben. A bűnök batyuját hordod a fejeden, miért panaszkodsz, hogy fáj a fejed? Ó, utazó, kelj fel, hajnalodik, nem helyes, hogy még igaz. Tedd azt rám, Isten áldja benneteket. Szép estét.